Figyelj! Ó! Hű, de ügyes vagy! Azt a na? Angi baba lövik el, látva? Én magasabbra? Hova? Várj, kisfiam. Elmegy aludni? Mindjárt elmegy aludni, hidd el. No, elment aludni. Elment aludni. Apa, a csicsik házol, jó? Gyere, elfogom, jó? Az elején még élvezte. Kérek szépen még egyet. Kész még egyet? Gyere, de várj, készít már szükség egy várjál, dugi-dugi? Már ő nekik is feltajtani. Igen. És ott, hogy már rendőrök már ismert? Hát már ideje volt. És őszintén, piszok jó. Piszok, én nagyon szeretem. Én azon nevettek, hogy minket megálltak főleg, és mentünk dolgozni. Én csörgök szerintem, hogy menjünk. Mi? Nem, most azt is videó volt, ahogy az Angi lövi ki a... Videóztam, most is videózott. Kész még egyet, jó? Esik? Fogd meg. Hello! Nem, azt én Jó, megyünk, utolsó petárját eldobálja az Angi és megyünk. Mondj csak ilyet az anyjának. Nem, tűzjátékot csak. Megyünk ma gép a kocsiba, hogy megyünk. Szia! Jó, nem, Tiszta nyugodt lesz. a marádzenék jöttek most pacitálba. Jó? Szerintem azért menjünk haza mi is, hogy... Persze. Gyere! Tartsd meg a lányodat, nehogy fenyeztünk ki a lökésulat. Jó! Na gyere! Hogy a hátat. Na hogy fogtad? Két kézzel, úgy, másik kezed, úgy, nyomd össze, jól. Fogod? Várjál. Óvatosan. Még a kapuzárási pánik, utolsó nagy lövések, egy új lővel. Utolsó előködés már a viagra. És aztán névesen. Boldog új évet!